due ombre unite al tramonto lento, il cuore sa bene perché siamo dentro, mano nella mano, pericoli stretti, profumo di vino. Sziasztok! A mai reggelt egy csodálatos és nagyon finom helyi reggelivel kezdtük. És ha már itt vagyunk Liguriában, Genova mellett, akkor mivel is kezdhetnénk a napot, mint focacciával, ahogy az olaszok kávé mellé szokták elfogyasztani, hát mi is ezt fogjuk ma reggelizni. Vettünk többfajta focacciát, vettük a tradicionális focaccia genovese-t, vettünk olivabogyósat, zöldfűszereset, illetve ami itt a környékről még nagyon híres, ez a tésztába burkolt, focaccia tésztába burkolt sajt. Ezt vettük meg. De mi is ez a focaccia? A focaccia az tulajdonképpen mindennapi kenyerük az olaszoknak, és bárhol a világon, hogyha focacciát rendelsz, vagy focacciát kérsz, akkor ezt a tradicionális focacciát fogod kapni. Ez lisztből, vízből, olívaolajból áll, és élesztőből, és mindig tradicionálisan ezek az új benyomások vannak a focaccián, és mielőtt megsütik, olívaolajos, sós vízzel szokták bekenni a tetejét, hogy belül puha maradjon, és kívül pedig ilyen finom, ropogós, mint ahogy látjátok is. Nagyon, nagyon jól néz ki, és ezzel fogjuk ma indítani a napot. Aztán, mielőtt megmutatom nektek az olívabogyósat, nagyon finom. Aztán vettünk olívabogyósat, vannak még paradicsomós, illetve nézzétek, csak vettük ezt a sajtosat, és így folyik ki belőle ez a finom sajt, meg ez a kicsit zsíros sajtnak a leve. Annyira jól néz ki. Szóval ma mindegy tradicionális olasz úgy indítjuk a napunkat, és akkor elmegyünk és felfedezzük itt a környéket. Most pedig már itt vagyunk a Cinque Terrének az első városában, Monterossóban, és innen fogunk autóval menni és felfedezni az összes többi kisvárost, kis halászfalut itt a part mentén, hiszen ez egy nagyon különleges és vadregényes tája Olaszországnak. A videó másik felében meddig meg fogjuk nektek mutatni, hogy milyen árnyoldala és sötét oldala van itt Liguria tartománynak, illetve a Cinque Terrének. Itt Olaszországban hónapokkal ezelőtt voltunk utoljára, és ezen a részen pedig néhány évvel ezelőtt, mégpedig májusban, amikor rengetegen voltak. És egy pici kis autónk volt, de annak ellenére nagyon nehéz volt manőverezni, meg parkolóhelyet is találni. Úgyhogy ha erre jöttök, esetleg a nyár környékén, akkor érdemes megvenni a vonatra azt a paszt, és végig tudtok menni akkor ezen a Cinque Terrén a különböző kisvárosokban. Szerintem sokkal jobb lehetőség, és sokkal jobban megéri. Viszont most meg fogjuk nézni azt, hogy itt a január és februári időszakban megéri-e egyáltalán eljönni. Nyilvánvalóan fürdőzni nem lehet, de a látvány az ugyanolyan szerintem, mint nyáron, illetve magának a helynek a hangulata is, plusz még kevesebben vannak. Utána olvasások után többen is azt javasolták, hogy itt érdemes hagyni az autót, Monterosso városában. Itt van egy parkoló, rengeteg hely van. Itt felpattantok a vonatra, és elmentek La Speziába. Vagy pedig pont fordítva, hogy ott hagyjátok az autót, és akkor onnan indultok el felfele. Ez a ti döntésetek igazából. Most viszont látjátok, hogy nekünk nem kell parkolóhelyet vadászni, úgyhogy mi autóval fogunk végigmenni ezeken a helyeken. Le fogunk tudni parkolni, hiszen sokkal kevesebb ember van, sokkal nyugodtabb, de több hely zárva is van. Tegnap például pizzériát kerestünk, és egyetlen egy hely volt nyitva a városba. Jó volt szerencsére, nem bánjuk, viszont hát ezzel számolni kell ebben az időszakban. Megérkeztünk ide Vernazzába, és nem lehet lemenni oda teljesen a kis faluhoz, ezért itt felül kell leparkolni. Ez is olyan furcsa, hogy körülbelül 3 autó áll itt a parkolóban, és azon kívül meg tényleg sehol senki. 1 óra 2,5 euróba kerül, vagy hogyha visszajövünk, akkor kell fizetni, és aki nem szeretne legyalogolni, annak még le is viszik a hátsó felét,
20 euróért per fő. Szóval abban nem vagyunk biztosak, hogy ez a 20 euró, ez oda-vissza érvényes, de abban biztosak vagyunk, hogy benne van a parkolás is, és az, hogy levisznek a 20 euróba. A fiú nem nagyon beszélt angolul, úgyhogy ezt nem sikerült kiderítődni. De majd, hogyha visszafele szeretnénk, hogy elhozzanak, akkor majd kiderül. De nem fogunk felhívni semmilyen shuttle miatt. 1 kilométer egyébként lefelé, 1 kilométer vissza, ez bőven belefér így a napi sétánkba. Ez az a rész, ahol már nem lehet lemenni kocsival. Szigorúan tilos, csak engedéllyel. Igen. Most mondtam pont előbb a Mercinek, írt egy ilyen kis platós Piaggio, hogy megkérünk valakit, hogyha nem akarunk itt fölfele baktatni, hogy fölpattanunk a platóra, aztán hogy hozzon már föl ugyan. Hát úgyis arra megy. Lehet, hogy megkérünk, majd meglátjuk. Persze. Hogyha visszafele jövünk, hogy jön-e valaki. Amúgy szerintem az olaszok vannak annyira vagányok, hogy amúgy simán azt mondja, hogy persze, gyertek! Aha, majd mindjárt, akkor majd visszafelé, hát ha. Ezzel a szekérrel hordják fel az építőanyagokat, meg éppen amire nekik az építkezés alatt szükségük van. Ötletesnek tartom. Ebbe az utcába, ahol már vagyunk, itt egyáltalán semmilyen autó nem közlekedhet, itt csak maximum biciklis. És akkor itt szépen a kis kávézóban meg kiücsörögtek a napra, ez is milyen tök jó már. Jó, természetesen bejönnek ide autók, hogyha van valami felújítás vagy ilyesmi, de ugye nem ez a lényeg. És amúgy itt az előző körutunknál nem jártunk még, amikor itt az olasz körutat csináltuk. Vernazza kimaradt. Rio Maggiorihoz hasonlít, és amúgy itt a vasútállomás, szóval ezért említette a Merci nektek azt, hogy gyertek és vonattal közelítsétek meg itt ezt a partot, mert sokkal gyorsabb és egyszerűbb. Merci azt mondja nekem, hogy jártunk itt, de én valamiért nem emlékszem erre. És akkor nézzétek meg, hogy milyen szép itt. Ezek a sok gyönyörű színes ház. Nyilván nyáron itt tök nagy élet van amúgy. De mi pont azért jöttünk el ilyenkor, mert erre voltunk kíváncsiak. És vannak ilyen ivókutak. Biztos, hogy működik, mert nedves. És akkor szépen meg lehet a kulacsodat meríteni belőle. Ez is tök aranyos amúgy szerintem. Nem tudom, hogy ti hogy vagytok vele, de amikor a Tomi azt mondja, hogy megtöltitek a kis kulacsot, vagy hozzatok magatokkal kulacsot, akkor én ilyen kulacsra gondolok. Egészen pontosan. Nekem ez jelenti a kulacsot. És nektek mi jelenti a kulacsot? Azért mondjuk annyit el, hogy egyáltalán nem ez jelentette számomra a kulacsot, szóval nem az volt az elképzelés, hogy jöttek ilyen kulaccsal Ősmagyarba, és mind a hunok itt végigvonultak a izének kis passzázsokon, hanem mondjuk egy ilyen Stanley Cup, vagy kis üveg, vagy bármi ilyesmi. Nyilván nincs Stanley Cupom egyébként, és nem is vágyom rá. Azt azért hozzáteszem a hype ellenére se. De szóval én ilyesmire gondolok, hogy egy üres üveget itt szépen meg tudsz tölteni. Tehát, hogy egy kulacsot. Jó, igazából értjük, hogy mire gondol a Tomi, de én ugye a lelki szemeim előtt ezt látom, hogy ez egy kulacs igazából. És most itt vagyunk éppen a kikötő mellett, ami azért érdekes, mert a Cinque Terrének ez az egyetlen igazi kikötőnek nevezhető valamije, amit viszonylag könnyen meg tudsz közelíteni, könnyen be tudsz jönni a víz felől ide a szárazföld irányába. Sokkal könnyebben, mint akár a Rio Maggiore-nél. És az előbb a Mercinek elkezdtem mondani, hogy ő úgy imádja ezeket a színes házakat amúgy, mert számára ezek jelentik az igazi olasz életérzést. Ezek a kis utcák, ezek a színes házak. Ettől Olaszországig. Színes házak, egy picit romosabb épületek, a szűk sikátorok, a szűk parkolóhelyek, a pici autók, ez igazából, meg a tenger, ez igazából nekem az igazi Olaszország. És a finom, friss kaják, az egyszerű kaják. Húha, kőből van az egész. Úristen, de szép amúgy. Nagyon szép. Itt van hátul az orgona. Itt vannak a padok. És itt van hátul az oltár. És a Betlehem is. Mindjárt megnézzük a Betlehemet.
de előtte nézzétek meg, hogy itt milyen kilátás nyílik a kikötőre és a tengerre. Na, itt van a Vernadzai Betlehem. Még ezt se láttuk. Merci kérdezte, hogy ide ki akarok-e menni, én nekem egyértelmű volt a válaszom, hogy természetesen igen. Akkor átmegyünk. És régen ennél a kis kikötőnél is tenger volt, azonban a falu lakói feltöltötték ezt a részt, hogy legyen egy olyan hely, ahol a közösség össze tud gyűlni. Igazából ez a városnak a főtere lett, ahol eseményeket tartanak, meg ilyesmi dolgokat. Azért lehet látni itt a jó néhány házon, hogy fel van újítva, illetve sokkal szebb a festése, mert a 2011-es sárlavina által el lett pusztítva nagyon sok épület és műemlék jellegű ház, viszont a helyiek összefogtak, és felújították, illetve megtisztították a városnak a kis utcáit, sikátorait, illetve felújították ugye a házakat, és ezért is tudjuk most megcsodálni ezt a gyönyörű, szép kis főteret, illetve a kis sikátorokat, valamint azért, mert ugye Vernazza is, mint Cinque Terre meg annyi halászfaluja vagy halászvárosa, az UNESCO világörökség részét képezi. És ezért sem akarták azt, hogy lepusztuljon, elpusztuljon ez a kis város. Azt írja, hogy vigyázz, mert felcsapnak a hullámok. Láttam, hogy előbb is itt nagyon kiálltak, és tiszta vizesek lettek. Nagyon erősen hullámzik a tenger. Ahol ők állnak, oda ki se szabadna menni. Itt le is van amúgy zárva a kötéllel, meg a zászló is arra figyelmeztet, hogy ne menjél oda, csak saját felelősségre oda belőle. Ezt addig fogják csak csinálni ezek az emberek, ha még egyszer csak úgy nem felcsap a hullám, hogy akár be is sodorhatja a vízbe. És most volt egyébként tavaly, láttam egy híradást arról, hogy a Kanári-szigeteken vannak ezek a természetes medencék, és akkor akkora hullám csapott fel, és bele abba a medencébe, akik ezekből a természetes medencékbe fürdőztek, hogy egyébként el is húnyt az az illető, akit elvitt a víz. Mert úgy neki csapta először a medence szélének, utána pedig el is sodorta őt. És ezt a régiót Európa egyik legnehezebb borrégiójának tartják, ugyanis, hogyha megnézzük ott a hegyoldalat, akkor teraszos szőlőművelés folyik. Ezekre a helyekre gépek nem férnek, ugyanis nagyon kicsi, szűk, nem tudják oda felvinni, ezért kézzel szedik le a szőlőket, és ezért nagyon különleges itt a helyi bor. És drága is szerintem. Drága is, igen. Sopra Cinque Terre il cielo si accende piano, case colorate sognano vicino al mare lontano. Il mare sussurra segreti leggeri, qui tutto si ferma, restiamo solo noi veri. És most pedig már itt vagyunk Manarolában, és ez is olyan jó, hogy nincsen turista tömeg, hogy fölül le tudtunk az útszélén parkolni a kocsival, egy ilyen kis passzázson, egy kis járaton jöttünk végig, olajbogyófák, illetve citromfákkal volt övezve, hiszen most érik a citrom, meg a narancs, meg a mandarin, az összes citrusféle, és amikor legutóbb ugye itt jártunk, akkor május volt, és tele volt országon belüli turistával, illetve voltak külföldiek is már, és nem tudtuk úgy átélni ezt a Cinque Terre-i életérzést, ezt az olasz életérzést. És most itt vagyunk, és tényleg át tudjuk érezni ezt a nyugalmat. És ez annyira jó szerintem. Szóval ez volt a cél, hogy ezt megtapasztaljuk, és megmutassuk nektek, hogy amikor nincs szezon, akkor is milyen gyönyörű. Tipik Itália, templomtér, hogyha most olyan időpontban jönnénk, akkor biztos, hogy az idősek itt ülnének kint ott szembe a padon, a gyerekek pedig itt játszanának, itt szoktak focizni. És ki van teregetve ezekre a kis balkonokra. Ez is, nem tudom, tehát ez olyan tipik Olaszország számomra. A színes házakkal, tényleg, templom természetesen nyitva van, oda is be lehet menni.
Számomra ez az Olaszország, ahogy a Merci is elmondta. Imádjuk, tényleg. És az ilyen helyeken, az ilyen kis helyeken eszed amúgy a legolcsóbb és legfinomabb pizzát. Oda mész, és 5 percen belül a kezedbe gőzölög a finom pizza. Rengeteg ilyen kis pici szoba, meg apartman van itt ebben a kis sikátorban. Várják a turistákat. Gyönyörű ez az aloe vera. Nézd, ezek szerint itt is fizetős az, hogy elvigyék a szemetedet. Ide tudod érinteni a kártyádat, leoldod a zsákodat, vagy akármidet, és akkor kidobod. Itt is szelektíven gyűjtik, ide van írva, hogy üveg, organikus dolgok, a karton, akkor itt a vegyes hulladék, és akkor ahhoz függően, hogy mit dobsz ki, ahhoz függően tudsz akkor ott fent fizetni a kártyáddal. De az is lehet, hogy már mindenki. eleve mindenkinek egy olyan kártyája van, amivel ezt ki tudja nyitni. Igen, hogyha esetleg tudjátok, hogy ez hogy működik, akkor írjátok meg, légy szíves. Igen, ez a kis falu, ez nagyon szép. Nagyon szép, bár nem ez a legfelkapottabb. Rio Maggiore a legfelkapottabb. De hát ez is azt bizonyítja, hogy nem mindig a legfelkapottabb helyek a legjobbak. Szerintem ez van ugyanolyan szép amúgy. És nézd, ázsiai turisták most is vannak, pedig nincs szezon. Szerintem ők is élvezik azt, hogy amúgy nincsenek sokan. Igen, ők se szeretik a tömeget, hiszen mondjuk Kínában is rengetegen vannak, hogyha én nevezetességekről beszélünk, akkor rengetegen vannak. Szerintem ők is élvezik ezt most, hogy így kicsit nyugisabb. Vad a víz, nagyon vad a víz. Gyere, sétáljunk itt oldalt végig. Nagyon szép. És jókor érkeztünk meg így délután, amikor már egy picit úgy a nap megy le, ez is megadja a báját ennek a helynek. Sopra cinque terre il cielo si accende piano. Case colorate sognano vicino al mare lontano. Il mare sussurra segreti leggeri, qui tutto si ferma. Restiamo solo noi veri, nascosti dal mondo, dal rumore e dal perché. Non c'è domani, c'è solo io e te. Due ombre unite al tramonto lento. Összekaristolják itt ezeket a kaktuszokat különböző nevekkel. Én is az ilyennek fenekéve belekaristolnék. És milyen más képet fest ez a templom is, úgyhogy lement már a nap. Itt a kis karácsonyfa főtéren, az emberek most már oda kiültek. Itt vagyunk Rio Maggiore-ban. Ez itt a nagy parkolóház, ahol, hogyha nagyon sokan vannak, meg lehet állni. Általában szokott hely lenni, de most itt le tudtunk parkolni az utcán hátul, ahol ott éppen beáll egy másik autó is, és akkor bemegyünk. Annyira hihetetlenül nyugodt most ez a kis falu. Síri csend van. Csak a madarakat hallani egyedül. Hát ez valami fantasztikus. Nem tudom, te hogy vagy vele, de az én emlékezeteimben ez a falu maradt meg a leginkább annyira jellegzetes. Emlékszem, hogy tele volt lépcsővel, és nagyon sokáig lefelé mentünk. Igen. És azt is mondják, hogy ez a Cinque Terre-nek a legikonikusabb faluja. Tehát, hogyha látod a képet róla, akkor igazából ez a látkép jut az eszedbe, amit itt látsz. Igen, igen. Ugye ott lenne a tengerparton, igen. Nekem is ez van a Cinque Terrét elnézve a fejembe, hogyha arra gondolok. És ugye sokan, mivel turistás, itt is kezdenek. Szóval ez a úgynevezett központja Cinque Terrének. Igen, és ez szokott lenni a legzsúfoltabb is, azáltal, hogy itt kezdenek, és itt van az a híres szerelmesek útja, ami összeköti Rio Maggiore-t
és az előbb megmutatott kis falut. És egyébként ez is egy halászfalu volt. Az egyik leginkább beépült hely. Kicsit azt mondják rá, hogy a hangulata rideg a sziklák miatt. De szerintem ez nem igaz. Szerintem igenis vidám, kis hely, és nagyon szerethető. Itt balra kell lemenni a tenger felé, és akkor itt fogjuk majd látni azt a szép látképet. Itt van ez a rengeteg kis csónak, feltehetően ezekkel szoktak halászni, járni az itt élő emberek, és akkor most oda fel fogunk menni, ahonnan rá lehet látni ezekre a színes kis épületekre. És még azt kell, hogy mondjam, hogy pont időben jöttünk, hiszen láthatjuk még ezt a gyönyörű naplementét. A kék órákban vagyunk, és hogyha megnézitek, akkor láthatjátok, hogy milyen érdekes az égbolt. Ugyanis itt a bal oldalon már majdhogy nem teljesen lement a nap, a jobb oldalon pedig világos van. Szerintem fantasztikusan néz ki. Úgy néz ki, mint egy ilyen színpadi díszlet. És neked mi jut eszedbe most így erről a helyről, hogy itt állsz? Nekem például az a hatalmas nagy tömeg, ami akkor itt volt, mikor legutóbb itt jártunk, itt álltunk megfotózni, és az emberek lögdösödtek. Ahhoz képest most pedig oké, lement a nap, de szerintem napközben se voltak annyian. Szóval szerintem ez így élvezhető. Szerintem sokkal élvezhetőbb amúgy, hogy így itt vagyunk most, és nincs itt senki. Még így is, hogy egy picit besötétedett. Nekem még így is megvan az az érzés, az a nyugalom, az a nyugodtság. És emlékszem, hogy már akkor az olasz körutunknak a vége fele jártunk, amikor itt jártunk májusban jó pár évvel ezelőtt. Milyen jó érzéssel telik voltunk, hogy milyen jól éreztük magunkat ebbe az országba. Én kicsit úgy vágyom rá, hogy megint megcsináljam. Főleg ott ez a csizmának az óra, a sarka, ugye, az a kalabriai rész. És nézzétek meg, hogy milyen vad a tenger is. De mégis olyan jó itt állni és nézni, és hogyha balra eltekintünk, akkor ott már teljesen lement a nap, felhős is amúgy az ég, és hogyha arra jobbra nézünk, ott meg még világosabb van. De én nagyon örülök, hogy eljöttünk ide, és egy kicsit úgy jó itt nézni a vizet, ezeket a gyönyörű, szép, színes házakat. Nagyon tetszik nekem itt. Hát, ha most egy kicsit nektek is meghoztuk a kedveteket ahhoz, hogy elgyertek ilyen időben is. Hiszen amúgy kellemes. Tehát lement a nap, de még mindig nincs az a érzése az embernek, hogy nagyon hideg van, vagy hogy megfagyok, hanem inkább az az érzése van, hogy mennyire jó itt, hogy tényleg milyen élvezhető. Úgyhogy, ha nem szeretitek a tömeget, akkor gyertek el ilyenkor is nyugodtan. Ez pedig itt már La Spezia-nak a belvárosa, ahol most vagyunk. Nem terveztünk nagy város látogatást, viszont bemegyünk ide ebbe a pizzériába, és akkor ezt el fogjuk majd vinni. Milyen szépen meg van tálalva itt a karácsonyi dísz. Szerintem nagyon jó amúgy a dizájnja. Kíváncsi vagyok, hogy milyen íze lesz majd a pizzának. Così bella, that's how beautiful you are. Come una giornata soleggiata, gli occhi d'una figlia appena nata, come il cielo pieno di stelle. Penso a tante cose belle, come il tramonto in estate. Tegnap a Cinque Terre csodálatos falvait jártuk be,
színes épületeket néztünk, megnéztük a tengert, ma pedig itt vagyunk ugyanúgy Liguria tartományban, ugyanannál a tengernél, azonban egy nagy városban, Genovában, ami azért más, mert itt nem a szépség számít, hanem igazából az élet. Mivel ez egy kikötőváros, ezért itt jönnek-mennek az emberek, az utóbbi években tele lett bevándorlókkal, olyan emberekkel, akivel sokszor nem szívesen találkoznál. Szóval ez nem az a turistás város, ezt egy turista nem szívesen nézi meg, én szerintem, mert pontosan az ellentétje annak, amit a tegnapi napon mutattunk meg nektek. Most jelenleg itt vagyunk a genovai operaház mellett, itt van Garibaldinak a szobra. Amúgy annyira örülök, hogy ilyen tök jó idő van. Szépen süt a nap, és szépen innen fogunk most besétálni így a belvárosba. És ugye beszéltünk nektek arról is, hogy a focaccia az innen Liguria tartományból származik. Mi más is lenne itt a sarkon, mindegy focacciázó hely, szóval bármelyik irányba, hogyha elindulnánk, biztos vagyok benne, hogy találnánk egy jó kis focacciázót. Már nagyon régen vettünk egy ekkora nagy focacciát 2 euróért, cappuccinót pedig 1,5 euróért. Picit meglepődtünk. Azt hittem rosszul látom, igen, mikor fizetek. Nem csak, hogy olcsó, hanem még finom is. Igen. Nagyon jó. Pont ez a ropogós, ahogy múltkor le lett írva nektek. Ha lehet úgy mondani, akkor nekünk ez az olasz lángos igazából. Mármint egy picit hasonlít az íze a lángoséhoz, de ugye ezen olívaolaj van, és hát nem olyan zsíros nyilvánvalóan. Nekem nagyon bejön amúgy. És most megyünk egy olyan helyre, ahonnan már ettünk focacciát, és nagyon-nagyon jó volt, most találtuk meg, és viszünk haza is. Amikor pedig otthon vagyunk, Svájcban, van egy ismerős, aki szokott jönni, ő olasz, és mindig szokott hozni, amikor jön hozzánk, ilyen focacciát, és nagyon szeretjük. Szoktam hazavinni a Mercének is, külön kis becsomagolt kis papírba, nagyon extra. És most mi is viszünk innen, mert ez az egyik legjobb hely itt Genovában. Genova tele van, itt a Carugi városrészben, illetve a történelmi városrészben, ennél sokkal szűkebb, sötét sikátorokkal is. Ez adja meg, úgymond, idézőjelbe a város báját, ettől olyan, amilyen, kicsit szürkébb, kicsit sötétebb, kicsit lepusztultabb a város, de ennek is megvan a maga bája. Nézzétek meg, itt errefelé is egy pici sikátor, arra lefele is. Szóval itt most a történelmi, illetve a Carugi városrészben vagyunk, és így néz ki az egész. Szóval, hogyha itt sétálsz, vannak tök jó aranyos kis kirakatok, de mégis van egy olyan különleges kisugárzása a városnak, amitől egy picit olyan sötét és nyers lesz. September, glistening snow, a morning in December, like the sunbeams after rain has fallen, the stillness when the storm has stopped its roaring, the silver moon and stars above the ocean, the words of love that fill you with emotion. Così bella. Ilyen kis sikátorokban olyan kis kellemes hangulatú kis helyek vannak, mint például ez a forno focacciázó, vagy itt a másik gluténmentes pékség, vagy ott arra kijebb az éttermek. Szóval tök jó, hogy itt sétálunk, és ilyen kis érdekességekre bukkanunk itt. Nagyon jó. Ez jobb, mint az előző? Ez ropogós kívül, és puha belül a másik, egy picit már szikkadtabb volt, nekem az is nagyon ízlett. Nagyon jó, és még meleg. Gondolj bele, hogy most itt így jövünk ezekbe a sikátorokba, és milyen porfacsarú, pisiszag, meg minden van itt, hogy milyen lehetett annak idején, amikor a középkorban mondjuk az utcákra öntötték meg, engedték ki a mindenféle csúfságokat,
hogyha most ez ilyen orfacsaró bűz, hogy akkor mi lehetett. El sem tudom képzelni. És látszok, hát akkor ennyi volt a Cinque Terre és a liguriai kiruccanásunk. Most már felszerelkezve elindulunk hazafele. Hogyha tetszett a videó, akkor nyomjatok egy lájkot, segítsétek nekünk a munkánkat egy jó hozzászólással, vagy egy feliratkozással, hogyha pedig csatornatagok szeretnétek lenni, akkor tudjátok, hogy azt is itt lent, ide kattintva megtehetitek. A következő részben találkozunk. Sziasztok, ciao ciao!